Sziasztok, ez itt a Vision, és a mai rész alanya egy Suzuki SV1000-es lesz 2007-ből. Tartsatok velem! ...2003-ban a Suzuki piacra dobta az SV1000, illetve az SV1000 sportos változatot. A TL1000 első utódjaként érkezett a piacra. Sajnos megjelenésekor a TL1000 negatív hírneve beárnyékolta ezt a típust. Ráadásul megnézitek, a futóműve is egy egyszerűbb, tehát olcsóbb kivitel, ami bele lett építve ebbe a motorba, hiszen ha visszaemlékeztek rá, a TL1000S már fordított első teleszkóppárral érkezett. Mivel ez egy telédomos változat, így az erőforrás nem igazán látszik a videón, amit nem mellesleg egy nagyon ízléses váz fog közre. Sokan például azért nem szeretik a telédomot rárakni, mert nagyon dizájnos a váz. Na, de nem is az a lényeg. Az erőforrása, mint említettem, a TL1000-esből származik. Ugyanaz a 996 köbcentiméteres 90 fokos V2-es, vagy valaki L2-nek mondja, de maradjunk a V2-nél. És hát ugye ismert volt a TL-nek több olyan hibája is, hogy főtengelyes lett, nagyon érzékeny volt a főtengelycsapágya a kenésre, illetve beestek szelepek. Azt ennél a típusnál már kiküszöbölték, sokkal kevesebb SV-ről lehet hallani, amely főtengely problémás lesz, mint például TL. Habár úgy tűnik, hogy gyártási ideje alatt nem módosítottak az SV1000-esen, illetve a Naked változatán, de ez nem teljesen igaz, apró finomításokat végeztek rajta. 2003-ban, mikor megjelent, akkor ezüst színű volt a váza. 2004-ben még mindig ezüst színű volt a váza, de már ilyen alacsonyabb segédvázzal érkezett. Tehát a 2003-as egy kicsit magasabb volt, a utasnak és a pilótának is az ülése, emiatt fekvősebb volt, az egy kicsit kényelmetlenebb is, mint a későbbiek. 2005-től már fekete vázzal érkezett, ez ami nagyon szembetűnő. Ugye 2004-től is már más a kipufogó rendszer, 2003-ason ez a rész például hosszabb, és hegyesebb szögben áll a kipufogó felfele. Persze módosítottak valamint az erőforráson is, ugyanis könnyebb lentkereket kapott a motor, hogy középtartományban erősebb legyen. Módosítottak a generátoron, valamint a folytószelepházon növeltek, és így elértek némi erőnövelést a motoron. Véleményem szerint az SV1000-es egy nagyon jól személyre szabható motor, hiszen ha szeretnénk, akkor meghagyjuk a csutka kormányt, sportosra alakítjuk a motort, vagy ha túrázni szeretnénk vele, akkor ráteszünk egy túrakormányt, csomagtartókat és remek túramotort lehet belőle csinálni, amivel hosszú távra elindulhatunk bármikor. Az én SV1000-esem is át volt alakítva a túrakormányosra, így egy nap több száz kilométert el tudtam menni. Napi 600 km sem volt ritka vele. A utasunk is rendkívül jól elfér, a lábtartója sincs túl magasan, a hátsó doboznak akár neki is tud támaszkodni, mondjuk akkor nagy hely marad a pilóta, illetve az utasok között. Ami hatalmas előnye ennek a motornak, mondjuk egy 4 hengeressel szemben, hogy rendkívül keskeny, jól meg tudjuk fogni a lábunkkal itt az üzemanyagtartálynál, és nagyon jól irányíthat lassú tempónál, valamint országúti tempónál is nyomunk egyet a kormányon, és abban a pillanatban remekül manőverezhető. Igazi játékos motor egyébként. Jól látható, hogy ezen a motoron rengeteg kiegészítő található, a bukógombától a másik szélterelőn át, a csomagtartón keresztül, a telédomon. Ez mind-mind nagyon drága kiegészítő, és hát nem mellesleg ez a motor pont eladó. És ha már eladó motoroknál tartunk, megnéztem, hogy az online piac téren idehaza mit lehet találni SV1000-esből, és úgy találtam, hogy 800 000-től 1,5 millióig terjed a
a használt piaci ára ezeknek a motoroknak. Ha nem vagy benne biztos, hogy az SV1000-es lesz a te motorod, akkor mondjuk nézz körbe a konkurens Honda VTR 1000 Firestorm házatáján. Az Aprilia RSV millét már nem sorolnám ide, az ennél egy sokkal sportosabb, vadabb motor, mint ez, egy jóval komolyabb futóművel, éppen ezért más árkategóriát képvisel. Na de jöjjön végre a motorozás! Haha, ezt a mozgást ismerem. Az eső érzékeny nagyon a kanyarba, ha belenyúlsz. Na meg, hát itt van mögöttem a hátsó doboz, amit szivár a szél. Ha szeretnétek csapatni az esőjel, akkor dobjátok le a hátsó dobozra lehet. És ezt szeretem benne, hogy országúti tempón és jobbra-balra könnyedén lehet mozgatni ezt a motort. Ez a felszerelt túrakormány annak kicsit lehetne hajlítottabb, ugye a kezem jobban ráállna, de a gyári csutkánál már ez is sokkal jobb. Hát ami a csillapítást illeti, az én esőm ennek keményebbre volt hangolva, de így viszont nem veri szét a derekamat a nyereg ezen a elég rossz úton. Úgyhogy ez így egész jobb beállítás. Mondjuk, mert nyilván a kanyarokban pedig így egy kicsit érzékenyebb lesz. Jó, hogy a tükrök meg vannak hosszabbítva, így jobban kilátok belőlük, mert egyébként a vállamtól nehezen lehet kilátni, bár így is határeset. Ugyebár az alsó kuplung munkahenger néha szereti megadni magát a SV1000-nél, viszont jó puha, és így könnyedén, gyorsan lehet váltogatni a sebességet. Bam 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 bam. Na nézzünk egy végpróbát. Itt igen, a nyomáspontja az egy tipikusan Suzuki-s, olyan nincs pontos nyomáspontja, de azért egész jól fog. Na és az irányíthatósága, amit mondtam. Vezetéstechnikai tréningeken, városban, ide-oda lehet rakosgatni, ezt mindig is nagyon szerettem a keskeny B-blokknak köszönhetően. Persze bóják között berángat a V2. Na igen, és amit meguntam már egy kicsit a sajátomban, hogy városban második, harmadik sebességfokozat, egyedikben már rángat 50-nél. Ezért is váltottam soros 4 hengeresre. Ugyebár én 120 000-re adtam el a saját esőimet, amiben 60 000 kilométert raktam én magam bele. Az alatt nekem kuplungkosarat, TPS szenzor, kipufogó csatlakozó tömítést, kuplung alsó munkahenger tömítést, egy feszültségszabályozót, 2 vezérműláncot kellett igazándiból cserélni, valamint volt pár idomrepedésem, gyújtáskapcsoló vezeték tört meg, az első henger beázását ugye orvosolni kellett, ami ilyen széria probléma. Hát szóval akadt pár dolog, de igazándiból mindenhonnan haza tudtam vele jönni. Na jó, ideje visszavinni a motort, úgyhogy elmegyek, megtankolom.
Hát körülbelül ez volt az SV1000-es. Ha tetszett nektek a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és ne felejtsétek el megosztani. És most menjek haza, mert nagyon melegen van, és nagyon éhes vagyok. Sziasztok!